Hello, sziasztok, én Ati vagyok. Nos, a mai videóban beszélgessünk a lemezes, illetve cartridge-es játékokról, és azoknak a lassan történő eltűnéséről. Ez egy nagyon-nagyon szomorú dolog egyébként számomra, hogy nagyon-nagyon kevés cég az, aki még megpróbálja fenntartani ezeket a fajta dolgokat, hogy ténylegesen nekünk ott legyen szépen a polcunkon, ugye kirakva, gyönyörűen, tehát látod a játéknak a gerincét, magát a doboz dizájnját, egy kicsi sztorit, egy kicsi történetet magáról a játékról, és ugye itt belül látjátok ugye a játékkazettát, illetve egy manuált róla, ott is ugye többet írkál magának a játéknak a történetéről. Ez mind lassan el fog tűnni, a digitalizáció egyszerűen tönkre bassza az egészet, és én megértem, hogy valamilyen szinten ez oké, környezetvédelem, meg hasonló hülyeségek, de ne bassza már meg a kurva anyát, hogy pont ezzel akar környezetet védeni, hogy ilyeneket ne gyártsunk lemezeket, ne gyártsunk cartridge-eket, bazd meg, akkor a elektromos autóval mi a faszom van például, meg a különböző kozmetikai szerek, meg lehetne még sorolni, mennyi minden környezetkáros dolog van, tehát pont bazd meg olyanokat kéne, vagy olyanokat akarnak elbaszni, ami az embereknek a kedvét egy kicsit jobban felemelni. Hazamész a kibaszott lakásodba, örülsz neki egyáltalán van lakásod, ahol van laknod, bemész a lakásba, és körbenézel, és megpróbáld magadat körbevenni olyan dolgokkal, ami téged feltölt, amitől jobb kedved lesz, hogy a következő kurva napon megint el tud kezdeni a fasságot előről, és minden nap a másolat akar lenni. Ez egy kicsit ilyen szájbarágosnak tűnik, de akkor is meg kell nézni a dolgoknak a másik oldalát, azt az érmet, hogy igen, nézzétek meg például. Nintendo annak idején tudta, hogyan kell ezt az egészet megdizájnolni. Igaz, hogy ez csak ugye Japánban jelent meg, de akkor is a leges-legelső Zelda, ugye ő volt a Famicom Disk System kis floppy lemezen, ami kis Zeldánk, Japánban egyébként Cerudának mondták, nem Zeldának, teljesen mindegy egyébként, de hogy gyönyörű szépen be tudták csomagolni, és ezt így meg lehetett vásárolni, hazavitte a szülő a gyerekének, vagy akár saját magának, fogta, a kis eszközbe berakta, és tudott játszani vele, majd kivette, és képzeljétek el, egy rendkívül fontos dolog még történt ezzel, amikor beraktátok ezt a játékot a gépbe, nem kért egy kibaszott DLC-t sem, egy kibaszott update-et sem, hanem elindult a kurva játék egyből. Mennyire jó, nem? Hasonló eset például Nintendo Game Boy, ugye itt van a mi gyönyörű szép Zeldánk, ugye szépen becsomagolva, kérem szépen. Ugye, mi történt? Fogtuk a kis Gameboyunkat, a mi kis Gameboyunkhoz kaptunk gyönyörű szép Tetris játékot, a szép Tetris játékot beleraktuk szépen a Gameboyunkba, és játszottunk. Megvolt a játéknak az élménye, abban a pillanatban tehát, akkor ténylegesen ez volt a plug and play, hogy beleraktad, működött, játszottál. És ezeket a dolgokat el akarják venni tőlünk, és már el is veszik tőlünk egyébként, hiszen ezt mutatja megint csak a grafikon a nyakkendős hülyéknek, a buziknak, a faszlopóknak, már elnézést, akik ott vannak az aktatáskával, akik kurvára nem látnak rá arra, hogy mi kell az embereknek, mert ők csak és kizárólag a grafikonnak a végén azt látják, a dollárjelet, hogy nekünk ez profitábilis lesz, nem kell gyártani, nem kell disztribúció, nem kell semmi, bazd meg. Fogom magam, és minden digitális lesz. Vedd meg, de valójában hiába vetted meg digitálisan, azt te így ebbe a formába nem fogod az otthonodba látni, hiszen az csak egy digitális számok halmaza lesz. Semmi más. Soha nem fogod tudni megnézni, megtapogatni, kinyitni. Itt van például egy külön videót fogok ennek a játéknak szánni, mert érzelmi szálak tekintetében ez nekem a leges legfontosabb Sega Mega Drive játék, amit el tudtok képzelni. Ez
hogyan mondjam nektek, hogy ne legyen túl érzelmes, de kurvára az, mert apám ez az első 576 kilobájtot, amikor vette, ez volt az elején a Toy Story 1, és annak idején Tatabányán, nem tudom mennyire, vagy aki nézi a videót, biztos van közöletek olyan, aki Tatabányán járt régen a Konzum piacon, a vasútállomásnál, és ott árultak Sega Mega Drive játékokat, és én ott kaptam meg ezt. Elkallódott a játék, én ezt most tudtam megvenni újra, úgyhogy nagyon szépen köszönöm tőle, akitől ezt vettem. És nézzétek meg, a legkeményebb, hogy minden megvan, minden baszod, minden gyönyörű szép, nincsen lekopva a játék kazettája. Azt nézd meg. Oda nézzé, barátom. Ezt kérlek szépen. Teszem hozzá, Sega Mega Drive-ra ez egyik legszebb játék, amit el tudtok képzelni. Keressetek rá egész nyugodtan YouTube-on. És itt van hozzá, tehát nem egy vékony menüről kell elképzelni. Baszki, egy ilyen vastag leírás volt hozzá, hogy ez a játék hogyan, merre, meddig, és még egy kis érdekesség, az előző tulaj, nézzétek csak, pályakódok, voltak passwordok, és így bele lehetett írni. Ez mind eltűnik, gyerekek, ez mind eltűnik, nem tudod leírni a pályakódot. Nem tudod egyszerűen a játékokhoz ezeket a dolgokat így hozzátársítani, mert már nem lesznek. Ezt eltüntetik tőlünk, elveszik, mert nekünk a digitális kurva jó lesz. Egyes egyedül, akiben még lehet bízni, ez a Evercade, amit már mutattam nektek. Ők megpróbálják ezt az egészet kicsit visszahozni, egy kicsit a retrót így átadni nekünk. Ugye C64 játékok cartridge-en, tehát tényleg fizikai cartridge-on, nem kell letölteni semmit, ezek ténylegesen rajta vannak a cartridge-en. Ugye Pico Collection, tessék kérem szépen, ott van hozzá a manuál, maga a játék, gyönyörű szépen, játékból színes képek, leírás, miről szól az adott játék. Nem mindegy, és a marketingnek az a része, nézzétek meg, nem gusztusosabb úgy eladni egy játékot, hogy így átadod. Nekem is, amikor a boltba bejönnek hozzám, hogy igen, megmutatom, hogy nézd csak ez a játék ilyen, és a hátulján vannak, képzeld el, képek a játékból. Nem az, hogy kerüljél fel a Google-be, keressél rá a Google-re a játékból képekre, és majd fogsz belőle látni képeket a játékból, nem bazd meg. Itt van. Meg tudod nézni. És van egy kis leírás a hátulján. Kinyitod? Duke Nukem Collection, barátom. Duke Nukem Collection. Ennyi. Ez sincsen már. A másik? Super Nintendo. Barátom. A Nintendo-ba is bele tudok állni egyébként ugyanúgy, mert a Nintendo is egy olyan fajta arrogáns, és innen is szólok egyébként benszülött bánának, hogy nagyon igaza van neki, rendkívül igazat adok neki abba, amikor kiakadt a Nintendo Switch 2 videóba, mert én is ugyanúgy gondolom, hogy a Nintendo, amit csinál, tele van öregekkel, nem engednek be semmi fiatalt, esetleg kicsit tudnának javítani az egészen, nem? Mindenki, ez a corporate, pénz. Figyelj, ezt a játékot úgy tudod játszani Nintendo Switchen csak, ha előfizetsz a Nintendo Online-ra, de ez nem lesz a tied! Ez nem lesz a tied, hogyha digitálisan te játszol vele, csak bérelni tudod. Ezt tudod, mikor lesz a tied? Ha megveszed így, barátom, hozzájutsz így ebbe a formába, így, és ott van benne kérlek szépen az eredeti játék, és veszel hozzá egy eredeti Super Nintendót, és játszol vele, és akkor lesz teljes az élmény. Eredeti Super Nintendo kontrollerre, máskülönben az egész csak egy illúzió. Egy illúziót próbálnak nekünk eladni, hogy mi ezek a retro játékokkal játszunk, nem játszunk velük, mi csak béreljük őket. És mindenki már csak bérelni fog mindent, nem tudsz egyszerűen teljes átéléssel játszani ezekkel a játékokkal. Itt van kézi konzolként. Tessék, ugye? Sega Game Gear. Jelen pillanatban egyébként lesz majd egy videó róla is. Nagyon szépen köszönöm, akitől őt meg tudtam venni még egyszer. Elhozta nekem Győrből, Isten voltál. Játékot azt jövő héten fog hozzá kapni, és lesz egy külön videó a Sega Game Gearről.
mert egyszerűen elképesztő gép, és egy elképesztően elfeledett kézikonzol pedig nagyon-nagyon sokat hozzátett annak idején a kézikonzolnak elterjedéséhez, és lesz majd egy olyan videó is, amikor a Game Gear és a Nintendo Game Boy harcáról, mert volt egy ilyen időszak is annak idején, hogy fekete-fehér, monokrom kijelző, vagy színes kijelző, 4 darab ceruzaelem, vagy 6 darab ceruzaelem. Bizony, voltak ilyen időszakok is, és ez egy nagyon jó időszak volt. Most arra már nincs ilyen, egyszerűen megszűnik az, hogy esetleg a gyártók elkezdjenek egymással hadakozni. Nincsen már az, hogy a játékosok kegyeiért bárki is harcba szállna, mert le vagyunk szarva. Minden ott van, vedd meg digitálisan, és kész, és vége van. De ez így, ebben a formában nem jó. Mert amit te digitálisan veszel, az nem létezik, nem valódi. Pontosan olyan, mint a Mickey egér. Hát elnézést kérek, hogy esetleg valaki úgy érezte, hogy ez a videó kicsit túlcsordult és kissé szókimondó lett, de én ezt gondolom a jelen pillanatról. Ha tetszett a videó, dobjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, én Ati voltam. Sziasztok!